Lassan érzem, elvérzek, tesó köztekergetek. Lennék más terem érted, túl sok bennem a méreg. Filmet néztünk 10 percig, aztán basztunk reggelig. Tegnap még sáj, aztán beleült, most minden másképp lát. Minden nap gány, pedig szükségem. Kokaina, te is rákaptál félrem a kokainra. Szívod fel a csíkot a soraimra, de én Istenbe vagyok és csak a tükörben. Tudod, mit látok? Egy határozott, magabiztos, gyönyörű fiatal nőt látok. Na és persze téged.